Kavalec Gergely vagyok, a Kigye elnöke. Közel 10 éve dolgozunk azért, hogy élhető város maradjon Gyömrő. Túlzás nélkül mondhatom, hogy nekünk és a hozzánk hasonló embereknek köszönhető, hogy ilyen gyönyörű vidéken élünk. Mi nem terepjárókkal, hanem szabadon járunk a természetbe, és nem az autóink miatt tisztelnek minket. Nekünk az is fontos, amit nem lehet pénzen megvenni. Ahhoz, hogy ez így maradjon, partnerek kellenek, akikkel együtt tudunk dolgozni természetesen, tisztességesen. Ehhez partnerünk Ducsai Sándor, a 2014-es önkormányzati választások polgármesterjelöltje. Hogy környezetvédelmi programunk megvalósulhasson, Gyömrőnek elemi érdeke. Programunk megvalósításához most nem pénzre, nem pozícióra, hanem önökre van szükségünk. Ebben úgy tudnak minket támogatni, hogy október 12-én Ducsai Sándorra és választási szövetségére voksolnak. Csak így tudjuk a jövőnek megőrizni értékeinket.